Sziasztok! Megnézzük, hogy mi vár ránk a jövő héten. Ahogyan mostanában csinálom, 3 különböző kártyával, és akkor megkérdezzük, hogy mit mutatnak a lapok, mi vár ránk a jövő héten. Hozzá is kezdek. Az elsőből, az első napra. Természetesen onnantól kezdve számít, ahogy te megtalálod ezt a videót. Nem számít, hogy én mikor csinálom. Neked akkor tartalmaz olyan információt, amit hát jó, hogyha hallasz, még jobb, ha tudatosan értelmezed, és a legjobb, ha tudod, fel is tudod használni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, és a 7. napra is húzunk egyet. Jó, ez volt az első, aztán a második. Első nap. Eddig az előző hetek alkalmával nagyon is jó dolgok jöttek ki, még akkor is, ha például, mint az ördög, az önmagában véve nem annyira jó, de például utána a nap jön, úgyhogy az így már bőven kompenzálta az előzőt. Tehát megnézzük azt, hogy itt az első nap milyen jön ki. A 4-es az csodás szám és lap is, hiszen a 4-es maga az a boldog család kártyája, és itt lehetőség adódhat valami szuper jó dologra, de majd megnézzük, hogy hogyan alakulnak itt. Na, akkor lássuk. Úgy látom, hogy jól látszik. Lássuk. Első napra kijött a gyermek, a botok királynője és a boldog család. Lehetséges, hogy itt nagyon jó új dolog indul, mert a gyermek az mindig valami új kezdetet, valami megújulást jelent, és így a boldog család kártyájával együtt, ráadásul a gyermeknek is 13-as, tehát 4-es a számértéke, itt a boldog családnak is 4-es a számértéke, középen a botok királynője, ő pedig egy ilyen nagyon akaratos, tüzes és szenvedélyes királynő, tehát itt lehet egy olyan boldog család, ahol az édesanyja vagy a család domináns nőtagja az egy hát nagyon cselekvőképes személy, akinek a hatására valami új dolog indul el. Hogy ez most téged jelent-e, vagy valaki mást a családodban, azt nem lehet tudni. De az is lehetséges, hogy például van egy gyermeked, aki már mondjuk felnőtt, és sőt, olyan felnőtt, hogy akár családja is van, és vele kapcsolatosan történik valami olyan dolog, amit ő, mint botok királynője kezdeményez, vagy indít el, tehát, hogy itt ilyesmire is lehet gondolni ezen a napon, de összefüggésében és összességében nagyon-nagyon kellemes nap és nap ígérkezik itt az első napra. Na, és akkor megnézzük a második napot, ahol kijött a levél, a kelyhek királynője, valamint a 40-es lappal a 6-os csakra, Metatron arkangyallal. A 6-os csakra a 3. szemcsakra, az intuíció, a megérzések csakrája, a kelyhek királynője, ő is az a nagyon érzékeny, nagyon intuitív királynő, és 27-es a számértéke ennek a levéllapnak, ami a 9-es valami befejeződés, de a befejeződés mindig valami új követi, tehát maradunk annál, hogy a második nap is valami
olyan dologra lehet számítani, ami összefüggésben van a családdal, vagy a családi megélésekkel, de nagyon fontos lesz itt az érzelmek megnyilvánulása, a belső hangra való figyelés, mert olyan dolgok jöhetnek, amelyek csak ezek által lesznek megérthetőek. Tehát például lehet valami látszólag nem túl kellemes esemény, viszont ha a szív hangját, az érzéseidet, anyai érzéseket, vagy a kelyhek királynője érzéseket használjuk fel hozzá, és igyekszünk megérteni a másik motivációját. Például, ha valami olyat csinál, akkor teljesen más értelmet nyer. Most azért álltam meg, mert hogy így jött egy kép, hogyha például amikor a gyerekek jó szándékból elkezdenek sütni, főzni a konyhában, és valami őskáosz lesz belőle, akkor az első indulatra lehet, hogy azt gondolja az ember, hogy úristen, mit csináltak ezek, vagy mit csinált ez a gyerek, és hogy indulat és harag lenne bennünk, de aztán, ha képesek vagyunk ezt egy pillanatra felfüggeszteni, és figyelni a belső érzéseinkre, arra a szelíd és lágyságra, amit a kelyhek királynője mond, és meglátjuk a mögöttes szándékot, hogy ő miért akart ilyet csinálni, akkor mindjárt meg tudunk lágyulni, és ehhez mindenképpen szükséges a belső intuícióra, a megérzésre való figyelésünk. Ha nem olyan jól megy, akkor lehet kérni Metatron arkangyalt, hogy segítsen abban, hogy megnyissuk a harmadik szent csakránkat, hogy jobban tudjuk érzékelni a velük való kapcsolódást, a belső hanggal, a felettesénnel való kapcsolódást, mert akkor ott elakadás vagy blokk lehet, és ez mindenképp javítandó, és ő tud segíteni benne. Na, megnézzük a harmadik napot, ahol kijött ez a kastélynak a tornya, mondjuk így, aztán a kelyhek hármas és a 4-es csakra Rafael arkangyallal. A 4-es csakra az a szív csakrának mondják, a színe a zöld, ez a gyönyörű szép zöld szín a 4-es csakrának a színe. Rafael arkangyal pedig a gyógyító angyal. Ő az, aki leginkább a testi fájdalmakat, testi-lelki fájdalmakat tudja igazából gyógyítani, hogyha bármilyen olyan problémánk van, akkor őtőle lehet segítséget kérni, hogy segítsen gyógyítani a lelkünket, segítsen gyógyítani a fájdalmunkat. Tőle lehet így segítséget kérni ebben a tekintetben, mert nekem tapasztalataim szerint mindig szokott segíteni, és csak ennyit szoktam, hogy 2-3-szor szólítom, hogy az ő segítségét akarom kérni, és akkor kérem, és megköszönöm, és köszönöm az előtte lévő segítséget is, amit korábban nyújt, és folyamatosan figyel rám. Úgyhogy valami ilyesmi imával, nem is imának mondanám, segítséggel, kommunikációval lehet hozzáfordulni, és a kelyhek hármassal viszont itt az érzelmeknek a kiegyenlítődésére utal ez a fajta kelyhek hármas, mert bár fölül a kastélytornya van, az itt ebben a kártyában nem a mindent maga alá temető tornyot jelenti, hanem sokkal inkább olyan belső megéléseinket, ahol nincs egyenlőség, nincs harmónia az érzések között. Ha megnézzük a képet, ez egy nagyon
robusztus torony, ez meg egy nyúlánk torony, tehát ebből is látszik, hogy nem egyformák itt a dolgok, és itt a kiegyenlítődésre lenne jó. Ha igazából nézitek, a másik hagyományos taró megjelenítésnek a kiegyenlítődés kártyája, az a 14-es, ott is úgy csinálja, hogy önti vagyis egy serlegbe önti, vagy együvé önti a két serleget. Úgyhogy itt ezen a napon én azt hiszem, hogy érzelmeknek az egyensúlyba hozásán lesz a fókusz, vagy az lenne a célszerű, hogyha azt ki lehetne így egyensúlyozni. Ha visszakapcsolódnék ide a második naphoz, ahol azt mondtam ott is, hogy az első gondolat mögé nézünk érzésekkel, a Kelyhek királynőjének az érzelmi világával, és itt is azt mondanám, hogy az ellentétes erejű érzéseinket azt próbáljuk kiegyensúlyozni, harmóniába hozni, tudatosan figyeljünk arra, hogy ha harag, vagy düh, vagy bármilyen indulat, vagy negatív érzés figyelünk meg magunkon, akkor azt kompenzáljuk valami jóval. Már néhányszor elmondtam, de most is elmondom azt, hogy ez nagyon fontos, hogy a saját energiánkkal, a saját akaraterőnkkel meg tudjuk változtatni a mindennapokhoz való hozzáállásunkat, tudunk a stresszes életen változtatni, és ezzel, hogyha egy haragú gondolatot arra váltunk át, például a dühöt, a haragot arra váltjuk át, hogy én viszont szeretni akarok. Lehet, hogy ez most engem felhúzott, de én a harag helyett a szeretetet választom. Aztán, hogy a harag az ne csak úgy bennem ott tengjen-lengjen, akkor utána nekiállok, amikor lehetőségem van, azt valamilyen más módon, például valamilyen küzdősporttal, vagy ha másképp nem megy futással, vagy valami nehéz fizikai munkával, legrosszabb esetben kiabálással kiengedem magamból, és nem hagyom, hogy olyan méreteket öltsön, amit már nem tudok kezelni. Úgyhogy itt ezt javaslom. Itt a Kelyhek 3-asánál az érzések kiegyenlítődését ez a módszer szerintem nagyon jól szolgálja. És akkor megnézzük a 4. napot. A 4. napon ott a maszk jött ki, az érmék királynője, és minden, amit föladni, tehát minden, amivel hagyjunk fel. És mert hogy ez a 23-as az a változás lapja is egyben, tehát, hogy olyan dolgokat, ami már nem szolgál bennünket, azt engedjük el, hagyjuk, hadd menjen el. A maszk is ezt mutatja itt, tehát, hogy a maszkok, azok a szerepek, amiket eljátszunk az életünkben, azok bizonyos helyzetekben van jósultsága, létjósultsága, de ahogy idősödik az ember, ahogy érettebbé válik, egyre kevésbé érzi ennek a szükségességét normális esetben, de vannak olyan munkakörök, olyan körülmények, amelyek ezt hátráltatják, mondjuk így, de azért a 60 fölött már az emberek többsége igyekszik önmagát adni, a lehető legkevesebb maszkot megtartani, és akkor tud valaki, az érmék királynője, energiába helyezkedni, hogyha ezt így meg is tudja, hiszen az érmék királynője, ő a biztonságot, a stabilitást nyújtó anyakirálynő, és mindent láthatjátok, a kezében egy érme van,
Tehát ő az anyagi világban adja a biztonságot, de ahhoz, hogy ő biztonságot tudjon adni, ahhoz neki képesnek kell lenni arra, hogy a lényegtelen dolgoktól ő meg tudjon szabadulni, és ez a mindent adjál fel, amire nincs szükséged lapnak a jelentése is, és a maszknak pedig az, hogy arra emlékeztet, hogy amikor nem kell, akkor ne hordjál maszkot, akkor próbálj önmagad lenni. És a legnehezebb dolog magunkkal szemben őszintének lenni, és bizony azt nem árt, hogyha elkezdjük minél korábban gyakorolni, hogy magunkkal őszinték leszünk, mert annál inkább tudatosan tudunk élni. Ahogy itt mondtam, hogy nagyon nehéz észrevenni azt, hogy mikor van bennünk negatív érzelem, és hogy azt pozitívra változtassuk. Tehát a maszk is ilyen, hogyha észrevesszük, akkor tudunk egy olyan cserét végrehajtani, ami az össztudatosságunkat, az önismeretünket, azt jó irányba befolyásolja. Úgyhogy itt a 4. napnak ez lenne a nagy feladata, vagy amire érdemes így odafigyelni, vagy amit a lapok szeretnének közölni. És aztán az 5. napra kijött a nagyító, a világ és a pénzügyi szerződések. Tekintettel arra, hogy amikor készítem a videót, akkor az 5. nap az melyik lesz, én itt igazából az óvatosságra hívnám fel a figyelmet, arra óvatosságra intenélek benneteket. A nagyító is azt jelenti, hogy jó alaposan meg kellene szemlélni mindent, ami az életetekben, akár ez egész héten jön, mert ez nem csak az 5. napra vonatkozhat, hanem akár előtte vagy utána, mindenkinél ez más lehet, meg el is csúszhat. Tehát, hogy itt ebben az időszakban érdemes lenne különösen a pénzügyi témát érintő területeken nagyon alaposan odafigyelni. Most indulnak, tehát a szeptember 1-ével indulnak ezek azok a pénzügyi lehetőségek, amelyek sok mindenkinek tesznek lehetővé például egy lakáshoz jutást, és ezzel le lehet zárni egy olyan kört, egy olyan karmát, ami eddig fogva tartott. És akkor erre mondok egy példát, mert éppen beszélgettünk erről, és mielőtt bárki bármivel vádol, én 35 éven keresztül a pénzügy minden területén dolgoztam, olyan szinteken, ahogyan kevesen, úgyhogy ha pénzügyről nyilatkozom, azt talán ez jogosít fel rá, hogy én erről véleményt alkossak, és a magam életében is megéltem, és pont ilyenről beszélgettünk valakivel, akinek egész életében az volt a hozzáállása, hogy ő aztán csak akkor vesz valamit, ha arra megvan már előre a rávalója. Én nekem meg egész életemben az volt az elvem, azt követtem, hogy hitelnek lenni kell. Mert hogy az a közgazdaságilag az a mozgatórugó, és mivel ezzel mondom, nagyon sok éven keresztül foglalkoztam, és szinte minden területét a pénzügyeknek én abban dolgoztam, beleértve például a végrehajtókkal való küzdelmet is. Úgyhogy így még ennek ellenére is azt mondom, hogy ez egy nagyon jó lehetőség, és itt csak arra figyelmeztetnék mindenkit, amit a nagyító mond, hogyha bármilyen dolog van, amit terveztek, akkor ott nagyon érdemes megkérdezni, vagy megnézni alaposan a rejtett dolgokat.
Különösen, hogy néhány évig tényleg ez volt a munkám, hogy az ilyen rejtett dolgok, az elmaradt rejtett dolgoknak a következményeit hoztam helyre emberek életében, és ez nagyon, nagyon sok mindenre megtanított engem, de ettől függetlenül továbbra is megmaradt az a nézetem, hogy az egy nem rossz dolog, csak ha vissza akarnak élni vele, azt lehetőleg előre küszöböljük ki. Úgyhogy itt ez a lényeg, mert lesznek ilyen lehetőségek, és akinek ilyesmin jár az esze, azok különösen alaposan járjanak el, különösen kérdezzenek utána, nézzenek utána dolgoknak, mert hogy ez nagyon is lehetséges, mert bármilyen jó szándékot feltételezünk is, mindig van valaki, mindig van egy borsó szem, ami böki az ember hátát, ahogy a borsó szem király kisasszonyban is volt. Mert hogy itt meg az 5. napon itt van az ördög, ugyan ott van a lóhere is, meg ott van az értékekre, a bőségre, vagy a gazdagságra nyíló ajtó is, de nagyon fontos, továbbra is azt mondom, hogy itt a nagyítóval nagyon fontos figyelni arra, hogy ne essünk az ördög csapdájába. Például ne vállaljuk sokkal jobban túl magunkat, mint ahogy itt ezzel a pénzügyi konstrukciókkal, vagy szerződésekkel, mint amennyit úgy lehetséges, vagy előfordulnak időnként például ünnepek táján, vagy a Black Friday-s akciókban, hogy olyan nagyon szuper kínálatokat mondanak, hogy az az ördögnek a műve is lehet, hogy szándékosan el akar adósítani bennünket, hogy szándékosan akar olyan spirálba bevinni bennünket, amiről mi eleinte tudjuk, hogy az nekünk nem jó, de hát nagyon csábító tud lenni az ördög, és mivel itt a pénz jelenik meg előtte, és hát nem tehát az van megvilágítva ezen a kártyán, és nem a két ember, tehát itt most lehet, hogy a két embernek a megkötözése az inkább így a pénzen keresztül akarná megvalósítani az ördög, felkínálva ennek a csábító ajtónak a kinyitásának a lehetőségét, de itt megint arra hívom fel a figyelmet, hogy csak óvatosan, és utolsó napra kijött a kocka, a nap, és hát ez itt a forgószél is lehet, de minden esetre egy olyan figyelmeztető vihar közeledtől, bocsánat, fordítva, tehát vihar közelettére figyelmeztet ez a lap, tehát, hogy bár süt a nap, ha a kocka nem kedvező pörög, nem számunkra kedvezően pörög, akkor bizony abból veszélyek is lehetnek. Úgyhogy itt ez az utolsó három lap, ez szerintem mindegyik azzal a pénzügyi szerződésekkel, vagy pénzügyi befektetésekkel van összefüggésben, amin a nézők egy része esetleg gondolkodik, és mondom, alapvetően nincsen vele baj, nem azt látszik, hogy az nem lesz jó, csak az látszik, hogy ne hagyjuk magunkat sürgetni, hanem hogyha, bár most már azért nagyon sok olyan jó szabály van, hogy nem is nagyon lehet, mint régen, de ettől függetlenül én javaslom az eredeti tervnek a megvalósítását, csak nagyon körültekintően, és hogy nem szabad itt belehúzni, nem szabad engedni a csábításnak, az ördög csábításának, hanem eredeti szándék mellett kitartani. Mondok egy példát, tehát valaki elhatározta,
hogy a plafon az 45 millió forint, amennyiért tud egy lakást venni, és valahogy úgy jön, hogy lenne egy olyan 51-2 ér is, és erre én azt mondom, hogy ez már az ördög csábítása, maradjunk meg az eredetinél, mert nem véletlenül ez volt előre kigondolva, hanem lesz majd még alkalom, amikor azt nagyobbra vagy szebbre lehet cserélni. Szóval ilyesmire gondolok, tehát hogy itt pénzügyileg nem azt gondolom, hogy ez nem jó időszak, hanem azt mondom, hogy észszel és okosan, és akkor itt lehet kérni a hét elején, vagy már most, amikor hallgatjátok, Metatron Arkangyalnak a segítségét, hogy segítsen, hogy a belső hangotokat meghalljátok, hogy az mikor figyelmeztet, mikor szól a vészharang, hogy jaj, vigyázat, mert itt az ördög érkezik. Szóval itt azért erre így lehet felkészülni, meg már azzal is, hogyha itt vagytok, és nézitek, és azért azt mondanám, hogy azért ez egy jelentős hét lesz, ugyanis 3 királynő van a hét elején, és 3 nagy arkánum a hét végén. És ez nagyon-nagyon fontos. Nagyon erőteljes időszak lesz ez, és a kelyhek 3-as az tényleg ilyen becsapást is jelenthet, tehát hogy itt amellett, hogy jó, nagyon jó ómen, ami kijött, minden, tehát nincs rossz lap, tulajdonképpen, ha megnézitek, egyetlen rossz lap sincsen, csak ez a 2, amelyik figyelemfelhívó, ez is az ördög is ilyen értelemben figyelemfelhívóként van itt, hogy a csábításra szólítana bennünket, de ez csak a mi döntésünkön múlik, és nem kell élnünk vele, bármennyire is jónak tűnik. Hát remélem, hogy ez hasznos a számotokra. Ugyanakkor az ördög csábítása, akit nem érint ez a pénzügyi vonal, ez lehet más is, tehát a más ilyen értékkel kapcsolatos csábítás, már úgy értem az értékkel, hogy ilyen anyagi világbeli érték. Tehát például attól elcsábíthat, hogy nem kell imádkozni, majd megoldom, nem kell ezt csinálnod, majd én megcsinálom. Szóval, hogy tehát hogy ne áldozzuk fel az anyagi világ dolgaiért az imát, a lelki életünket, a lelki fejlesztésünket. Szóval akinek nem ez a pénzügyi vonal megy, akkor ott az ördög ez mást jelenthet, és így a pénzügyi konstrukcióknál ez így olyasmit is jelenthet, hogy ha ne akarjuk anyagiasítani a lelki dolgainkat, hanem ha ilyen történik, akkor azt nézzük meg, hogy miért akarunk ilyet tenni, mire lenne az jó nekünk, és hogyha ezt mondjuk úgy látjuk, hogy nem jó irányba haladnának a dolgok, akkor a hitünkkel, az imáinkkal tudjuk aktiválni ezt a szép energiát, amivel ki tudjuk védeni azt a figyelmeztetést, hogy vigyázz, az veszély közeledik. Szóval remélem, hogy ez így valamiféle segítséget jelent, illetve az, hogyha így elmondok néhány dolgot, akkor talán ebből is így majd eszetekbe jut, ha a konkrét eseménynél ott lesztek, és ezzel kihúztuk a méregfogát a dolgoknak. Köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, ha megírjátok kommentbe, hogy mennyire vagytok ti érintettek ebben az egészben, és köszönöm azt is, hogy ha lájkoltak és feliratkoztok, és amíg nem találkozunk, addig is mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!